Isten tiszteletünk kezdetén kezdőéneként énekeljük Isten dicsőségére fennállva 159. számú énekünk első versét. Örvend mi szívünk, amikor ezt halljuk, a templomba megyünk. Hiszek egy Istenben,
mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében. Hiszen Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, a mi Urunkban, kifogantaték Szent Lélektől, születék Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalla és eltemettették. Száll le alá pokolra. Harmadnapon feltámad, felmenne mennyekbe, ül az Atyaisten jobbján, onnan nézzen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben, hiszek egy közönséges keresztény anyaszent egyházat, szenteknek egyességét, bűneinek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. Hallgassuk meg, kedves testvéreim, Istennek igéjét. Írva található ez az ige a példabeszédek könyve 4. részének 10-től 27-ig terjedő szakaszával. Amíg Isten igéjét felolvasom a megnevezett helyről, azaz a példabeszédek könyve 4. részének 10-től 27-ig terjedő szakaszából helyet felfoglalva hallgassátok meg. Hallgass meg, fiam, és fogadd el mondásaimat, mert megsokasítják életed éveit. A bölcsesség útjára tanítottalak, helyes ösvényen vezettelek téged. Játodban semmi sem bántolja lépteidet, és a futsz nem mondasz el. Ragaszkodj az én teremhez, ne térj el tőle, vigyázz rá, mert ez a te életed. A bűnösök ösvényére ne lépj. Ne járj a oroszok útján. Ne törődj vele, ne menj arra, kerüld el azt, és menj másfelé. Mert azok aludni sem tudnak, ha rosszat nem tehetnek, és elrabolja álmukat, ha nem vethetnek gáncsot. Bűnnel szerzett kenyeret esznek, és erőszakkal szerzett bort isznak. Az igazak ösvénye olyan, mint a felragyogó világosság, mely egyre világosabb lesz végig. A bűnösök útja olyan, mint a sűrű homály. Nem tudják, miben botlanak majd meg. Fiam, figyelj szavamra, hajtsd füledet mondásaimra. Ne téveszd szemed elől, őrizd meg azokat szíved mélyén, mert életet adnak azoknak, akik megtalálják, és gyógyulás egész testüknek. Minden féltve őrzött dolognál jobban őrizd szívedet, mert onnan indul ki az élet. Tartsd távol szántól a családságot, és távolítsd el bajkatól a hamisságot. Szemed előre tekintsen, és egyenesen magad elé néz. Ügyelj, hogy merre tart a lábad, akkor minden utad biztos lesz. Ne térj el se jobbra, se balra, tartsd távol lábadat a rosszból. A kegyelem Istenet tegye áldotta az ő igéjét, hogy Istenünk beszéde lakaszon bennünk gazdagon, hogy mi sok és áldott gyümölcsöt teremünk az ő dicsőségére. Gyertek, imádkozzunk! Mindenható Szent Istenünk, áldunk és magasztalunk téged, hogy a nyugalomnak ezen a napján ismét felülhetünk a te templomodba, hogy dicsérjük téged, hogy neked adjunk hálát, hozzád imádkozzunk, és együtt legyünk egy akarattal, a te szent lelked által létrehozott közösségben. Köszönjük Istenünk, hogy az elmúlt héten is áldásodat minden nap érezhettük. Köszönjük, hogy gondoskodtál rólunk, asztalt terítettél, nem csak testünknek, hanem lelkünknek is. Hiszen nap mint nap érezhettük szeretetedet, gondoskodásodat, irgalmadat, mely által megbocsátod mindazt, amit ellened vagy egymás ellen tettünk. Így kérünk most is, hogy hálaadásunk elfogadása után fogadd el azt is, amikor bűnbocsánatért esedezünk. Kérjük, hogy bocsáss meg vétkeinket, bocsáss meg, ha szóban, gondolatban vagy cselekedetben vétkeztünk. Bocsásd meg, ha jobbra vagy balra tértünk, és nem az egyenes úton járunk. Ezért kérünk,
közösség útját, hogy az igazak ösvényén tudjunk járni, hogy semmi ne térítsen el minket attól, ami a Te terved velünk. A teljes életöröm, a teljes békesség, amely értelmet ad földi életünknek. Ezért kérünk, hogy küld most is a Szent Lelkedet, hogy áldja és szentelje meg a mai Isten tiszteletet, áldja meg az igének hirdetését, hallgatását, majd pedig annak a megcselekvését is. Krisztusért kérünk, hallgass meg nánkat, készíts szent igény befogadására. Amen. 159. énekünk második versét énekeljük. Megállunk hittel, örök Úristen, a Te templomodban. Addig ez a világ nem fog megváltozni, teljen el bármilyen.
hogy mit tesz a világ azért, hogy az igaz emberi értékek, hogy az a teremtési rend, amely fennáll, az megmaradjon, vagy újra átbillenjen minden a jó oldalra. Mert vannak olyan erők a világban, kedves testvéreim, és ezt mindannyian tudjuk, akik éppen az ellenkezőjére buzdítanak bennünket. Azt mondják, hogy nem éri meg jónak lenni. Nem éri meg a becsületesek útját járni. Mert az emberben mindig hitolnak, mert az ember mindig elárulják, és egyszerűen nem éri meg, hogy az ember becsületes legyen, át kell gázolni mindenkit, hogy érvényesüljük, nem kell foglalkozni a helyes úttal, hanem egyedül csak azzal, hogy elér a célodat. Felhangon hirdeti ma a világ, hogy nincs szükség együttérzésre, nincs szükség odafigyelésre, de még itt is önmagával ellentmondásba keveredik, mert már óvodás kortól érzékenyítik a gyerekeket is bizonyos dolgokra. De nem arra, hogy jót legyenek. Nem arra érzékenyítik őket, hogy becsületesek legyenek, hanem arra, hogy fogadják el azt a fajta másságot, ami a teremtési rendnek része. És hogyha belegondolunk abba, olvastam meg Svédországban élő rokonaim mesélték, hogy olyan óvodákat hoznak már létre, ahol nem szabad kiejteni az anya vagy az apa nevét, hanem csak így hívhatják őket a gyerekek, hogy egyes szülő, meg kettes szülő. Nem babázhatnak a kislányok, nem játszhatnak kisautókkal a kisfiúk, hanem csak építőkockák vannak, és úgymond nem semleges játékok, hogy nehogy véletlenül valamelyik gyereknek eszébe jusson, hogy ő fiú vagy lány. Teljesen ki van fordulva bizonyos értelemben ez a világ önmagából, akkor, amikor erre érzékenyítik a gyerekeket, de arra nem, hogy ne háborúzzanak, arra nem, hogy legyenek becsületesek, arra nem, hogy valóban az igazak útját járják, arra nem, hogy valóban az isteni szeretet határozza meg az életüket. És ez a világ nagy segítséget nyújt abban, hogy mégse valósuljon meg Istennek az akarata vagy ígérete. Hiszen a fiataloknak kütyüket ad a kezükbe, az idősebbeknek tévéműsorokat. Olvastam valahol, hogy mikor felismerték, hogy hogyan lehet igazán az embereket manipulálni, ez valamikor a 70-es években történt, ez a nagy, úgymond megvilágosodás, kitalálták a férfiak számára a sportot, amivel oda kötötték őket, vagy a képernyők elé, vagy a stadionokba, a nők számára pedig az úgynevezett vásárlás, és létrehozták a hatalmas nagy bevásárlóközpontokat. Nem a sport ellen beszélek, nem a bevásárlóközpont ellen beszélek, hanem az ellen, hogy semmit sem szabad túlzásba vinni. De mivel ezek az eszközök ott vannak a kezükben, az ember hajlamossá tették arra, hogy bizony túlzásba vigyék, és így elterelhetik az ember figyelmét az igazán lényeges dolgokról. Hogy mi lett ennek a következménye? Hát az, hogy esetleg sokan inkább a tévé képernyője elé meredve nézik a sportközvetítést, vagy a vasárnapi családi program, a shoppingolás, a vásárlás, a templomba járás, vagy az Isten igének a hallgatása előtt. Elindult tehát egy olyan folyamat, ahol nem tudjuk, hogy hogyan lehet megállni, hogyan lehet kiszállni. Van egy ilyen falfirka, amit szoktam idézgetni, ami így hangzik, hogy állítsátok meg a világot, ki akarok szállni. És ez egy nagyon-nagyon értelmes mondat. Mert valahogy valóban meg kellene állítani ezt a világot. Valahogy valóban ki kellene szállni abból a mókuskerékből, ami nem vezet sehova. És eljött az ember oda, ahol éppen tart, hogy nincs szüksége alázatra, nincs szüksége a másik emberre, és a sok liberális eszme hirdetése által a családnak az értéke is lenullázódott. És bizony, megtörténhetnek azok a dolgok, amelyekről eddig beszéltem.
szokású vendég tanár, aki angol nyelvet tanított a gyerekeknek. És ő megmondta, hogy ő csak úgy tud nyelvet tanítani, hogyha megkülönböztetni a neveket. Amúgy az angol nyelv ezt meg is követeli. Tehát ő nem fog nem semlegesse dolgokat tanítani. És a tanárt megvédcselték és elvitték, mert a Hollandiában érvényben levő szabályzás miatt ő megkülönböztetett férfi és nőt. És hogyha az ember egy kicsit nyitott szemmel jár, és akinek fontosak a keresztény értékek, azok ezt meglátják, hogy mi a világban a mai helyzet, és próbálnak tenni ellene. Sajnos sokan fel is adják, mert azt mondják, hogy céllel szembe nem lehet menni. Vagy a hullám felé nem szabad menni. De két dolgot lehet azért tenni. A szelet is be lehet fogni, és a hullámot is meg lehet lovagolni. És erre biztat bennünket a Teremtő Isten. Arra biztat bennünket a mai ige által, és mindjárt meglátjuk kivontatok hogyan, hogy ezt nekünk meg kell tenni. Van egy olyan emberréteg ugyanis a világban, amelyik a megoldást mindig kívülről várja. A kormánytól, a különböző szervezetektől, az egyháztól, vagy éppen a szomszédtól, a házastárstól, vagy a másik embertől. És ugye feltettem az igehirdetés elején azt a kérdést, hogy mit tesz a világ, hogy ne ideje. És a kérdés megfordul, vagy átalakul. Mit tesz az egyes ember azért, hogy ez ne így legyen? Mit teszel te, mit teszek én azért, hogy ez a világ ne ilyen legyen, és hogy a jó útját járjuk, és a bűnösök vesztenek ki a földről. A világot szerintem azzal lehet a leginkább erkölcsi válságba sodorni, hogy elveszik az embernek az egyéni felelősség érzetét a dolgok iránt. És ezzel jól el lehet altatni az ember. Azt mondják neki, hogy nem te vagy a felelős azért, mert a világban ez van. Persze, nyilván nem én vagyok felelős azért, mert a szomszédország a háborúban, nem én vagyok a felelős azért, mert Afrikában éheznek, de nem innen indul a dolog, kedves testvérek, hanem pontosan fordítva. Mert én vagyok a felelős azért, ha haragban vagyok a testvéremmel, én vagyok a felelős azért, ha a szomszédomban háborúság van, én vagyok a felelős azért, hogy mi történik az én kicsi környezetemben. Mert minden indul, minden indul ki, kedves testvérek. Minden belülünk indul ki. Mert minden konfliktus, minden háborúság először az emberben belül zajlik le. Miért vannak háborúk? Miért indulnak el a háborúk? Két ok miatt. Az egyik a félelem, a másik a kapcsiság. Miért van az, hogy sokszor a mi saját kicsi környezetünkben sem tudunk rendet tenni. Mert ebből indul ki minden. A háború is először egyetlen ember fejéből, egy beteg elméből kaptam ki. És érdemes ezen elgondolkodni. Mondja ez a világ nekünk, hogy így bátran. Szemetelj, szemétkedj, kapart ki magadnak, nem történik semmi. Aztán csodálkozunk, amikor látjuk a világ szeméthegyeit, látjuk a korrupciót, tapasztaljuk az embertelenséget. De vajon a mi személyes kis világunk nincsen ugyanígy tele szeméttel, szemétkedéssel, korrupcióval? Ne értsetek félre, senkit nem vádolhatok. De a takarítást mindig otthon kell elkezdeni. Persze nekünk egyszerű észrevenni, ha a szomszédban szemétfejek vannak. Nekünk egyszerű észrevenni, ha a másik ember nem tiszta. Nekünk egyszerű észrevenni, ha a másik ember ilyen vagy olyan vagy amolyan. De mi a helyzet akkor vele? Teréz anya azt mondta, hogy ha mindenki saját maga előtt seperne össze, akkor tiszta lenne a világ. Ezért nekem az a dolgom, mint Isten gyermekének, hogy kitakarítsam a saját magam világát. Hogy először a saját életemben tegyek rendet. És utána meg fogom tapasztalni azt, hogy nagyobb lesz a rend a világban.
és elkeserítse. De fel kell vázolni a valóságot, hogy igazán megértsük azt, hogy mit üzen ma Isten nekünk az ige által. És akkor újra felvetődik a kérdés, de már egy kicsit másképp, hogy nem az a kérdés, hogy mit teszek azért, hogy ne így legyen, hanem mit tehetek azért, hogy ne így legyen. Amikor az első gyülekezet megalakult Péter apostol pünkösdi prédikációja nyomán, akkor azt kérdezték tőle az ott lévő emberek, hogy mit cselekedjünk most, atyám férfiak. És most ugyanez a kérdés, kedves testvérek, hogyha megtapasztalunk valamit a világban, az első kérdés, amit fel kell tennünk, nem az, hogy miért van itt, hanem az, hogy akkor most én mit tehetek, mit kell tennem. Ezért a legjobb válasz az Isten igényére ez a kérdés, hogy most akkor Uram, mit szeretnél, hogy tegyek? Mit lehetek én? Mert ez az, ami segít bennünket abban, hogy felismerjük a saját felelősségünket. Hogy visszaszerezzük a felelősségérzetet a világgal szemben, és ne üljük megnyugodva abban, hogy nekünk semmi közünk ahhoz, ami a világban zajlik. Mert van közünk hozzá. Mert a rossz dolog, a rossz érzések, a rossz indulat, a harag, a gyűlölet, ami felgyűlik bennünk, amivel ölni is képesek vagyunk, ha nem is a szószoros értelmében, de megöljük a kapcsolatainkat, a családjainkat. Ezek belülünk indulnak ki. És igen, a mi felelősségünk. Ha Jézus arra várt volna, hogy az általa tanított tömeg majd tesz valamit, akkor soha nem váltotta volna meg a világot. És ha arra várunk, hogy más majd megteszi helyettünk, amit kell, akkor sohasem lesz egy jobb világ. És tedd meg először a te otthonodban. Békülj meg! Teremts rendet! Békülj meg az Istennel, békülj meg önmagaddal, békülj meg a másik emberrel. És már is boldogabb leszel. És már is talán másokat is hozzásegítesz ahhoz, hogy így cselekedjenek. Ezért beszél az ige is felszólító módban, egyes szám második személyben, és azt mondja, hogy te, mert itt kezdődik az igény, hogy te azért jár a jó útján. Mert ezzel, ez ugye jellemző a példabeszédek írójára, de ezzel segít felismerni a felelősségérzetünket. Hogy igen, nekem szól, hozzám szól személyesen, tehát akkor mit kell nekem tennem? Így kezdik, te azért jár a jó útján. Miért mondja, hogy azért? Teljesen logikus. Mondhatná azt is, annak ellenére, hogy ilyen ez a világ, de minden ellenére is jár a útján. Bármi is történik veled. Bárki is volt veled gyűlöletes. Bárki is irigyel. Bárki is rosszat tett ellene. Te azért jár a útján. Ne menj bele a háborúba. Ne menj bele a harcba senkivel. Járj a jó útján. Minden ellenére jár a jó útján. Ne törődj vele, hogy mit diktál a világ, ne törődj vele, hogy el akarják venni az akaratodat, a cselekvőképességedet, a felelősségérzeteket, te azért úgy maradj el a jó útján. Mi ez, hogyha nem egy biztatás az Isten részéről? Mert ha felteszed a kérdést, hogy mit tehetek én, jön a válasz. Azért maradj el a jó útján, bármit is mond. Bármi felé is akar téged sodorni vagy tolni. Maradj a jó útján, járd a jó útján. De mit jelent a jó útját járni? Mi szeretjük azért elmondani magunkról, hogy a jó útját járjuk, de vajon ez valóban így van? Tényleg így van ez? A jó úton való járás senki másról, mint Krisztustól tanulhatjuk meg. Ha valaki jó úton jár, akkor az ő. És én mindig azt hangsúlyozom, hogy nem a nyomában kell járni, mert az egy kicsit nagy az a lábunk nekünk. Mi nem fogjuk tudni olyan tökéletesen megtenni azt, amit ő tett. Nyomában lenni valakinek azt jelenti, hogy nem biztos, hogy beleértve a lábunk nyomába, hanem mellette kell lenni. Mindenkor. Tanulni, figyelni, hogy mit tesz Jézus. Tenni, amit ő tett. Hinni, amit ő hitt. És ha mindig mellette vagyunk,
Pontosabban, ha mindig tudatában vagyunk annak, hogy ő maga is felettünk van, akkor ő mindig ott lesz mércének. Amikor Kassnára költöztünk, az irodában találtunk egy kis táblát, amire ez volt felírva, hogy és Jézus mit szólna hozzá? És így kell gondolkodni, kedves testvéreim. Mielőtt teszek valamit, hogy oda mérem magam a cselekedetemet, a tervemet, Krisztus tette cselekedete mellé. Az lesz a jónak az útja. És hogyha úgy látom, hogy nem illik oda, akkor nem teszem meg. Ha úgy látom, hogy bármit is megbánthatok azzal, hogy a gondolkodom, ahogy cselekszem, akkor nem teszem meg. Ezt jelenti a jó útján járni. És jelenti azt, hogy jó vagyok mindenkivel. Azzal is, aki velem nem jó. Jelenti azt is, hogy együtt érzek a másik emberrel, és segítek neki. Jelenti azt, hogy örömöt okozok a másik embernek. Jelenti azt, hogy odafigyelek rá. Egy időben foglalkoztatott az, hogy miért is van ennyi vallás a világon, és itt most nem a keresztény valláson belül felekezetekre gondolok, hanem a nagy világvallásokra, hinduizmus, buddhizmus, iszlám, stb. És próbáltam keresni valami közös pontot a kereszténységgel, hogy hol tudnánk összekapcsolódni velük, hiszen egy teremtő Isten van, csak más a kijelentés. És van a buddhizmusban egy olyan törvény, ami azt jelenti, vagy amit így hangzik, hogy a nem ártás törvénye. És tulajdonképpen összehasonlítva a Jézus tanításával és cselekedeteivel rájöttem arra, hogy Jézus a nem ártás törvényét gyakorolta. Soha nem ártott senkinek. És itt jött egy kis megvilágosodás, hogy a nem ártás az nem más, mint a jó úton való járás. Amikor nem ártok senkinek, még magamnak sem. Még magamnak sem. Amikor Jézus azt mondja, hogy azt cselekedjétek másokkal, amit szeretnétek, hogy veletek is cselekedjenek. Ez az igazi nem ártás törvény. Szeretném én, ha engem elárulnának? Szeretném én azt, hogy valaki rosszat tegyen nekem? Szeretném én, hogy valaki elém álljon, az utamban álljon? Nem szeretném. Akkor ne legyek én se akadálya semminek és senkinek. Akkor ne bántsak én se soha senkit. Mert ez így működik, kedves testvéreim. A jó útján való járás az azt jelenti, hogy úgy élek, hogy senkinek nem ártok bele. Jelenti azt is, hogy jó vagyok magammal is, és hogy magammal se ártok. És jelenti azt is, hogy jó vagyok az Istennel is, és az Isten ügyének sem ártok, mert Istennek ártani nem tudunk. De az ő ügyének igen, akadályozhatjuk azt. És legfőképpen azt jelenti, amit mondtam, hogy azt tegyem, amit szeretném, hogy mások is tegyenek vele. Ez a jó útján való járás. És ez az egyéni felelősség. És értjük, hogy miért olyan fontos ezt felismerni. Amíg nem leszek másokkal jó, nem várhatom, hogy veled is jó legyenek. Amíg nem teszek meg mindent azért, hogy az én kis világom megváltozzon, addig a nagyvilágból sem várhatok változást. És értjük már, hogy mit jelent az, hogy nem kívülről kell várni a megoldást, hanem belülről. Isten nem fog minket Krisztus által akaratunk ellenére megváltani. Ahogyan azt sem várhatjuk, hogy majd lesz egy tömeges megváltás. De van egyéni megváltás. És sok-sok egyénből alakul ki majd az a tömeg, amely elbillenti a világot a jobb irányba. És itt a pontosan az a kérdés, hogy én csatlakozom-e a jó útján járókhoz. Hogy minél hamarabb billenjen el az a mérleg. És a világban a nagy változásokat mindig egyetlen kicsi szikra indította el. Egy fényes csillag az égen, amely jelezte, hogy megszületett valaki. Vagy egy kicsi szikra, 95 tétellel Luther Mártonnal. Ez a szikra mindig ott kell, hogy legyen bennünk. Mindig teret kell neki adnunk azzal, hogy jók vagyunk. Láttam egy filmet, ajánlom mindenki figyelmébe. Az a címe, jegyezzük meg a címét, a jövő kezdete.
És ez a film arról szól, hogy egy új tanár érkezik egy iskolába, és jön a nyári szünet az iskolában, és azt adja a házi feladatnak a gyerekeknek, hogy tegyenek jót a nyári szünet ideje alatt három emberrel, tegyenek valamilyen jót három emberrel, majd pedig kérjék meg azt a három embert, hogy ők is három emberrel tegyenek jót. És elindul egy folyamat. Így indul el a világnak a megjavulása, kedves testvéreim. Egyszer valaki stokkolt az utcán, elrobbant az autója, és nagyon csodálkozott azon, hogy elvittem egy bizonyos szakaszon, hogy nem kértem pénzt azért, mert felvettem. És azt mondtam neki, tanulva ebből a filmből, hogy tegyen ő is, cselekedjen ő is hasonlóképpen. És itt van az egyéni felelősség. Ha megszakítom ezt a jó cselekedet sorozatot, akkor azt jelenti, hogy valami elakadt nálam. És az a baj, kedves testvérem, hogy sokszor elakad az embernél ez. De ne szakítsuk ezt meg. Ha azt akarjuk, hogy a világ valóban megváltozó kívülről is, akkor hozzuk létre magunkban ezt a belső változást. A következő feladat, amit ránk bíz az ige, azt mondja, mindig ügyelj az igazak ösvényeinek. És ez nem azt jelenti, hogy másra kell elsősorban vigyázni, hanem, hogy megvigyázom a saját igazutamat. Ha egyszer ráléptem a jó ösvényére, akkor az arra vigyázzak. Vigyázzak, hogy rajta is maradjak. Vagyis a jó útját járom, és meg is őrzöm azt. Nyilván ezt nagyon nehéz megtartani, de nem lehetetlen. Tudatosan kell tenni a jót, tudatosan élni meg, újra és újra megtenni, és sohasem fáradni el ebben. Mindaddig, amíg az nem lesz a természetes, hogy segítek mindenkin, akit tudok, hogy jót teszek mindenkivel, akivel tudok. És visszatérek önmagamhoz, ahhoz az önmagamhoz, amilyennek az Isten engem teremtett. Mint mondta Heidelbergi K.T., hogy Isten alapvetően az embert jónak és a maga hasonlatosságára teremtette. Tehát képes vagyok jónak lenni? Képes vagyok. Képes vagyok visszatérni az igazat útjára? Képes vagyok. Mert Isten ilyen teremtett. Ha nem járok olyan, ha nem az igaz ösvényt vigyázom, akkor eltérek attól, amilyennek az Isten teremtett engem. Mert ahogyan mondja az ige, a becsületesek fogják lakni a földet. És mennyire fontos ez, kedves testvéreim, hogy a becsületesek lakják a földet. Mennyire várjuk, hogy ez így legyen. És hányszor hangzik el, hogy legyen becsületes az, aki templomban jár, meg legyen becsületes a pap, az ő dolga, az ő kötelessége. Ez nem így van, kedves testvéreim. Ezt el kell felejteni. A nem becsületes út jellemzője, hogy rövid távon nagyobb sikert hoznak, de illékony a siker. De aki kitartó, ha kitartóak vagyunk az igaz ösvényen való járásban, a becsületességben, az emberségnek abban az értelmében, amilyennek az Isten teremtett minket, csak akkor fogjuk megtapasztalni a változást. Hiába mutatom, hogy becsületes vagyok, ha nem élem meg. Mert akkor egy pár ember vagy azt mondja, hogy húha, milyen jó ember ez. De valójában olyan vagyok-e? Egyszer elmentünk egy tengerpartra, amiről azt mondták egy balkáni országban, hogy az olyan, mint a Karib térség, az egzotikus, a gyönyörű, kék, türkiszkék tenger, fehér homokkal, és az milyen gyönyörű. És valóban gyönyörű volt, mindaddig, ami nem jött egy kis szél, és fel nem kavarta úgy a vizet, hogy olyan volt, mintha mocskos lenne, és kihozott a partra mindenféle szemetet a tengerre. Ilyen annak az embernek az élete, vagy a sikere, aki nem az igazat útján jár. Illékony. Hamar elmúlik. És eszembe jutott erről a tengerről akkor, hogy ilyen az ember is. Képes sokszor egyetlen szél
mert képesek vagyunk a megújulásra. És ezért áll ott Krisztus mellettünk, hogy újra és újra buzdítson bennünket arra, hogy tudunk azok lenni, akiknek az Isten teremtett bennünket. Csak a kérdés az az, hogy megtesszük-e ezt önszántunkból. Ha nem, akkor majd jönnek a jelek, jönnek a figyelmeztetések, hogy letértünk az útról. De az Isten jónak teremtett, olyannak, aki képes megtartani ezt a jóságot, aki képes a becsületet megtartani és az igazak útját járni. Semmi más nem kell tenni, kedves testvérek, csak akarni kell. Az igazak ösvénye olyan, mint a hajnal világossága, amely egyre jobban fénylik, egészen addig, míg teljes világosság nem lesz. Vagyis minél jobb vagyok, annál több jó emberrel találkozom. Még egyszer felülnek kerekedik a jóság, és valóban velem következik az, hogy a bűnösök kivesznek a földről. Kedves testvéreim, minél jobb vagyok, annál nagyobb az esély arra, hogy megjavítsuk ezt a világot. Ezért arra buzdít Isten minket a mai igében, hogy tegyük ezt meg, tegyük meg mindent azért, hogy ez a világ valóban egy jobb hely legyen, egy békességes hely, olyan, ahol jó élni, ahol jó szeretni, ahol jó Isten gyermekének lenni. Ahhoz, hogy ez így legyen, meg kell értenünk, hogy ez a mi felelősségünk. Tehát tartsuk meg, hogy lépjünk rá a jó útjára, és tartsuk meg az igazak ösvényét. Mert ehhez a Teremtő Isten mindenkor ad számunkra erőt. Amen. Mindenható Istenünk, köszönjük neked, hogy tanítottál ma. Köszönjük, hogy szerető, gondoskodó hangon szóltál hozzánk. Köszönjük, hogy nem ostorozol bennünket azért, mert sokszor nem a jó útját járunk, hanem térünk jobbra, térünk balra. Köszönjük, hogy ezzel a végtelen szeretettel képessé teszel bennünket arra, hogy más úton induljunk el. A te utadon induljunk el, egy jobb világ felé, amelyről most már megértettük azt, hogy mi magunk is megteremthetjük azt. Bocsáss meg nekünk, hogyha sokszor lerázzuk magunkról a felelősséget, és azt mondjuk, hogy majd te megteszed azt, amit nekünk kellene megtennünk. Köszönjük, hogy megmutattad, hogy ez nem így van. Köszönjük, hogy megmutattad, hogy ez csak is mi emberek érhetjük el. Csak is mi tehetjük jobbá azt, amit mi rontottunk el. És köszönjük, hogy megmutatod azt is, hogy nem hozhatjuk helyre azzal a rossz erővel, amellyel tönkretettük, hanem csak is a te szereteted által, amelyet megélünk itt a Földön, amely egyedül képes bennünket újra és újra Krisztus által jóvá tenni, csak ezáltal érhetjük el. Ezért kérünk téged, hogy áld meg bennünk ezeket az igéket, amelyek által tanítottál bennünket. Küld a te lelkedet, hogy ez az ige munkálkodjon bennünk, és valahányszor teszünk valamit, valahányszor elindulunk egy úton, mindig oda tudjuk mérni az utat a Krisztus útjához, hogy lássuk, hogy jó az valójában. Imádkozunk ezért a teremtett világért. Azért, hogy valóban megváltozzon a mi akaratunk által. Imádkozunk a háborúságot szenvedőkért. Mutasd meg nekik, hogy a benned való hit nem más, mint a békességre való törekvés. Imádkozunk azokért, akik háborúznak, akiknek nem számít az áldozat, az emberileg. Mutasd meg számukra is, hogy nem elég itt csupán a Földön élni, hanem úgy kell élni, mint akik tudják, hogy van számunk élés. Van odaállni is élet, ahol egyszer majd mindannyiunknak felelni kell mindazért, amit elkezdtünk.
áldással, a távollévőket hazatéréssel, a szenvedőket vigasztalással, az irigységben, szeretetlenségben élőket gondoskodó szeretetettel. Kérjük, hogy légy velünk, maradj velünk, segíts minket újra és újra jóknak lenni. Krisztusért kérünk, hallgass meg innenkat. Amen. Ti azért így imádkozzatok, mi atyán, ki vagy a mennyekben. Szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma. És bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Mindezek után a mi Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Istennek szeretete és a Szentléleknek közössége legyen is maradjon. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy holnap reggel, hétfő reggel, 9 órától itt a templomban tanítító istentisztelet lesz. Szeretettel hívjuk és várjuk a családtagokat, az iskolásokat, pedagógusokat erre az alkalomra. Hirdetem, hogy jövő héten, szeptember 16-án szombat délután 3 órakor megszólalnak majd az emlékezés harangjai, özvegy Bakó Lajosné született Berecki Emma halála alkalmából halálának 30. évfordulóján a család kegyelmes megemlékezéséből. Tök életni való mi is, Isten legyen gyülekezetünk őriző pásztora. Énekként a 461. énekünket énekeljük. Mindig velem, Uram, mindig velem, majd pedig a 90. Zsoltárunk első versét.